Most jöjjön San Francisco és Los Angeles. Ikonikus helyek, furcsa pillanatok és olyan helyszínek, amikre nem számítanál. Ha kíváncsi vagy a kaliforniai életérzésre, akkor tarts velünk! Na, skacókat, az a helyzet, hogy hamarosan megérkezünk Rénóba. Rénó, ugye tudjátok, az a város, amit 3 éve bemutattunk nektek, kissé lepattant, egy igazi nevadai kaszinóváros, ahol igazából semmi különösebb látnivaló nincs. Olyan szempontból hagyott csak mély nyomot bennünk, hogy ilyen fura alakok voltak az utcán, és hát ez így megmaradt, igaz? Hát most Rénóról beszélek itt. Ja. Én bejöttünk Rénóba a Tahoe után. Hát azt hittük, hogy ennél sokkal több minden lesz itt, mint egy pár kaszinó beszívott ember és behugyozott ember. Nagyon bizarr emberek vannak itt ebben a legnagyobb kis városban. Valaki lopott kabátban, árcédulával flangál az utcán, valaki rövid nadrágba beszívva, úgyhogy hát ez nagyon gáz. És mielőtt beérünk Kaliforniába, mindenképpen tankoltunk, mivel ott nagyon magasak az üzemanyagárak, olyan 4,60 és 4,90 között mozog, itt pedig 3,70 ér, meg 3,60 ér lehet még tankolni, úgyhogy érdemes előtte tankolni. És azt vettük még észre, hogy akárhol megállunk, vagy akármilyen pihenő van, ahol van benzinkút, meg kaja, ott kaszinó is van, szóval tényleg ez a Nevada, ez erről szól, a kaszinóról, a pénzköltésről, meg a szórakozásról. Ugye megálltunk megint egy kis pihenőre, és az Eisenhower Highway-en, azaz az Eisenhower autópályán közlekedünk, és ez azért érdekes, mert 19-ben egy katonai konvoj elindult Washington DC-ből, és San Franciscóba 62 nap alatt ért át a másik oldalra, és itt jött az ötlet, hogy kéne csinálni itt Amerikában egy olyan utat, ami az egyik oldalról a másikra tulajdonképpen lerövidíti ezt az utazást, és úgy indul az egész utazás, hogy Washington DC-ből a 70-es autópálya, majd érinti Denvert, Cheyenne-t, a 25-ös és a 80-as San Franciscoig. Végre megérkeztünk ide, San Franciscóba, a Golden Gate-hez. Pont naplementére értünk ide, és nagyon örülünk neki, hogy sikerült ideérni még ilyenkor, és tudunk egy pár fotót lőni. Egyébként nagyon sokan vannak most, és feljöttünk ide a Golden Gate kilátóhoz. Na és mit szólsz, hogy újra itt vagyunk? Hát én nagyon örülök neki, nem gondoltam volna, hogy megint el fogunk ide jutni. Ugye amikor 2020-ban itt jártunk először San Franciscóban, akkor ott a Baker Beach-en voltunk, meg ott a másik oldalon, a híd túloldalán, ide erre a részre nem jutottunk akkor ki. Viszont most ezzel kezdjük a San Franciscói városnézésünket, és a Golden Gate-en is mindjárt a város irányába be fogunk menni. Ugye ezt már akkor is elmondtuk nektek, hogy a hidak mindig a város irányába befele fizetősek. Baker Beach-en néztük végig a naplementét, mögöttem a Golden Gate híd, arra pedig az óceán és a naplemente gyönyörű. Egyébként rohadt hideg van, körülbelül 50 Fahrenheit, és tele van a part egyébként uszadék fával, nem olyan tiszta, mint legutóbb, amikor itt jártunk,
de nagyon hangulatos és gyönyörű volt a naplemente, és folyamatosan pelikánok köröznek itt fölöttünk. És miután elfoglaljuk a szállásunkat, irány a Twin Peaks. Na hát, jó reggelt mindenkinek! Tegnap megérkeztünk a szállásunkra, ami bent volt a belvárosban, egy rosszabb környéken, de szerencsére az autó biztonságban tudott állni a hotel alatt, így annak ellenére, hogy ilyen fura alakok mászkáltak, szerencsére nem történt semmi. És ma folytatjuk is a városnézésünket, eljöttünk ide újra egy kilátóponthoz, ahonnan pontosan szembe tudunk állni a Golden Gate híddal, és innen fogunk egy pár képet csinálni, aztán indulunk tovább, és mesélünk nektek a városról. Hogyha még nem említettük volna, akkor a San Franciscói Golden Gate hidat ugyanaz a cég építette, mint a lisszaboni április 25-e hidat. Azt a videónkat láttátok már? San Francisco szerintem nagyon-nagyon szerethető város, és ez az a város itt az Egyesült Államokban szerintem, ami a leginkább európai. Szerintem is az összes nagy város közül, az összes metropolis közül én is azt gondolom, hogy ez a legeurópaibb. Kisvárosokból van egy csomó, ahol rengeteg külföldi él, nekik külföldi úgy értve, európai ember, és akkor ők a saját képükre formálják tulajdonképpen a várost, de San Francisco az egy igazi multikulti nagyváros, és ennek ellenére. És most pedig megyünk a 39-es mólóhoz, ahol a fókák tanyáznak. Egyébként egy háztömbnyire parkoltunk le tőlük, és már ide érezzük ezt a finom, átható bűzt, úgyhogy már nem vagyunk messze. Ott vannak a fókák, menjünk egy kicsit közelebb. És akkor gyakorlatilag ez a 39-es móló, egy csomó étteremmel, üzlettel, de ki lehet jönni, hasonlít egy icipicit a Santa Monica Pierre, a Santa Monica mólóra tulajdonképpen Los Angelesben, és egyébként a fókáknak, a San Franciscóiak külön stéget építettek, amit most meg fogunk nézni. Megérkeztünk a fókákhoz, hát láthatóan elég jól érzik magukat. Itt vannak a stégen, itt fekszenek, hangoskodnak, és lebegteti őket a hullámzó víz a kis stégeken. Nagyon aranyosak amúgy. Múltkor nem jöttünk ilyen közel, múltkor ott álltunk meg, de innen sokkal jobb. Most itt sétálunk el mellettük, és ők egyébként oroszlánfókák. Ide értünk a mólónak a végéhez, és innen tök jól rá lehet látni az Alcatrazra. Az Alcatraz a világ egyik legismertebb szigete, egykor Amerika legfélelmetesebb börtöne volt, ma viszont turisták ezrei látogatják meg naponta. Mi 20-20-ban jártunk ott, és már akkor éreztük, hogy ez nem egy szokványos látványosság, ez a hely tényleg beszippant. Érdemes előre foglalni a jegyet, mert csak hajóval lehet átjutni, és gyorsan betelnek a helyek. A szigetnek saját áramfejlesztő rendszere volt, ami teljesen független a szárazföldtől. Itt raboskodott Al Capone és Machine Gun Kelly is. A frissen érkezett rabokat azonnal megfürdették, leborotválták, egyenruhát kaptak, és már mentek is a cellába. Azt mondták, innen lehetetlen megszökni, jéghideg víz, erős áramlatok, nulla esély. Mégis 1962-ben 3 férfi megszökött, Frank Morris és az Englin fivérek. A falat kanállal vájták ki, hamis fejeket hagytak az ágyukon, és eltűntek. Soha nem találták meg őket. 1963-ban végleg bezárták a börtönt, túl drága volt a fenntartása, és a rendszer is megváltozott. Egy időre még indián aktivisták foglalták el, innen jött az Indian Island név. Amikor ott voltunk, a hangulat hideg és nyomasztó volt. A falak, mintha még mindig őriznék a titkokat. És ki tudja, mi minden történt itt, amit sosem mesélt el senki. Akkor ez volt tulajdonképpen a San Franciscónak a kikötője, ez a Fisherman's Wharf, ahova az emberek leginkább este jönnek, sokkal nagyobb az élet olyankor, és enni, bulizni,
jól érezni magukat. Próbáltunk megállni, nagyon tele van az összes parkolóhely, úgyhogy az nem jött össze. Végigmentünk a Lombard Streeten, ami régen nagyon meredek volt, így az 1920-as években 8 éles kanyart építettek bele, hogy egyáltalán le tudjanak rajta menni autóval. Így lett belőle San Francisco leghíresebb és legkanyargósabb utcája. Feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more. Leálltunk a Union Square-nél a kocsival, és kísérjük a Cable Car-nak tulajdonképpen a San Franciscói villamosnak az útvonalát, és remélem, hogy lassan fog is jönni egy, és akkor meg tudjuk nektek is mutatni. Egyébként ez a San Franciscói Cable Car, az a villamos, ugye ez egy ilyen az útba folyamatosan futó húzalon keresztül közlekedik tulajdonképpen, inkább tényleg egy cable car, az vontatja ugye fel ezeken a hatalmas nagy meredek utcákon, nagyon meredek utcákon ezt a villamost, és ezt 1869-ben egyébként egy brit úriember, Halliday fejlesztette, illetve találta ki, amikor ugyanis egy ilyen lovakkal vontatott kocsit tulajdonképpen balesetet szenvedett, és a kocsi a lovakat maga alá temette, és meghaltak így a lovak, és akkor találta ki, hogy milyen jó lenne ezeken a meredek utcákon, és mennyivel biztonságosabb, hogyha egy ilyen kábelen húzott kocsi tulajdonképpen húzná föl az embereket. Na és akkor megérkeztünk az Egyesült Államok legnagyobb és legrégebbi kínai negyedéhez. Nézzük meg, hogy mi kapható itt. Hát először is egy ilyen kínai kapu üdvözöl minket. Ez jelzi, hogy bizony itt kezdődik már a kínai negyed. És akkor, ahogy így sétálunk, vannak itt különböző alkotások, ilyen elvontabb művek, vagy ott, hogyha a túloldalra átnéztek, akkor ilyen csillárok, meg vázák is. Tudsz venni magadnak köntöst, úgy sincsen. És felveszem persze egy zokni papuccsal, nem? És egyébként rengeteg étterem is van, szóval, hogyha valaki kínait szeretne enni, akkor mindenképpen látogasson el itt, mert itt igazi kínait fog kapni, illetve az utcán ilyen kínai balzsam is van. És ez itt a kínai negyednek a közepe, tulajdonképpen a lelke, amiről az előbb beszéltem, ahol a legtöbb étterem található. Indulnunk kell tovább, mert még sok minden vár még ránk. Ma Bakersfieldbe fogunk aludni, és hát természetesen nagyon sajnáljuk, hogy itt kell hagyni most a várost. Lett volna még látnivaló, de sajnos ez van, majd legközelebb. Most annak is nagyon örülünk, hogy fel tudtuk eleveníteni azt a sok emléket. Igaz? Igen, szerintem nagyon jó érzés azért ide visszajönni, és újra áttélni azokat az élményeket, amit korábban áttéltünk. Rövid volt, de intenzív. Nos, most megálltunk egy kicsit pihenni. Nagyon nagy a forgalom, és úgy gondoltuk, hogy jobb lesz ez így, hogy valahol eszünk valamit, és már nagyon régóta ki akartuk próbálni a Panda Express nevű kínai éttermet, ahol ilyen, kínai kajákat lehet enni, kíváncsiak vagyunk rá, hogy milyen. Egyébként elég jól nézett ki, frissnek tűnt minden, úgyhogy reméljük, hogy nem fogunk csalódni. The best thing I did, and I want you to know, was letting you in. From that moment I knew that you were all I missed. Baby, it took just one kiss. Megjöttem! Here in your arms I can find Megérkeztem. Én is megérkeztem.
Na hát jó reggelt kívánok mindenkinek! Itt aludtunk Bakersfieldbe ma, és elindulunk Los Angeles irányába, de előtte még megnézzük a Sequoia Nemzeti Parkot. Megérkeztünk már egy ideje a Sequoia Nemzeti Erdő területére, és sajnálattal látjuk, hogy az erdőnek a nagy része az le van égve. Nemrég történhetett ez az eset. A fák törzse az a legtöbb helyen ilyen szenes, sajnos. Itt parkolt le mindenki az út szélén, mert a parkoló le van zárva. Mindjárt elmondom, hogy miért. Szóval a parkoló az azért van lezárva, mert képzeljétek el, hogy még mindig oltják itt a tüzet, és ott a parkoló mellett még mindig égnek a fák, de annak ellenére, hogyha itt megáll az ember, akkor oda vissza lehet sétálni, és be lehet menni túrázni. Mi is most bemegyünk túrázni, és hát igen, nagyon sajnálattal látjuk most ezt, hogy így égnek ezek a hatalmas nagy fák. Kész vagy? Megyünk? Túrázunk felfele. Megyünk túrázni? Túrázunk felfele. Szóval ott hátul parkoltunk le, és most ezen az úton fogunk oda végig sétálni. Ez itt a 100 hatalmas nagy mamutfenyőnek a trailje, és most léptünk be tulajdonképpen itt a Sequoia erdőbe, és ide is ki van egyébként írva ilyen táblára, többek között, hogy tűzveszélyes, és hogy ne nyúljunk hozzá semmi ilyen fekete törzsű fához sem, mert forró lehet. És akkor most elindulunk a kijelölt túraútvonalon, ahol a 100 hatalmas nagy mamutfenyő, 100 óriásnak a túraútvonalat tulajdonképpen ez, szépen ki van jelölve, és a táblán lehetett látni, hogy ugye hát természetesen itt medvék is lehetnek, mindenféle állatok, úgyhogy nem javasolják az túraútvonalról való letérést, és közben pedig itt még az utómunkálatokat végzik a tűzoltók, illetve a parkfenntartók az erdő tűz után. A legidősebb fa egyébként 3000 éves. I feel better every day. The troubles I had have been washed away. I'm cleaning A up fiatalabb my Sequoia act fáknak and egyébként a csúcsán ilyen gömbölyded a lombkorona, az idősebbeknek pedig teljesen sima. Ez itt egyébként velünk szemben, ez egy fiatalabb Sequoia fa, és mindjárt mutatunk egy full kifejlett idősebb példányt. És nézzétek meg, hogy mekkora ilyen hatalmas nagy tobozt találtam, de most még ennél is nagyobbat szeretnék találni, úgyhogy hajrá! És itt van egy még nagyobb. Azt a mekkora. Akkora, mint a tenyerem. up at noon. There's nothing to distract me in my dreams. Like a pillow on my... Itt a trail során, ahogy végigjöttünk, eddig ez a leghatalmasabb mamutfenyő, amit láttunk. De tulajdonképpen ez nem is egy darab, hanem 3 darab fenyő nőtt így a törzsénél fogva össze, és ahogy így nézzünk felfele, ott lehet látni, hogy mind a 3 így szétágazik. És ide ki van írva egy szintén hatalmas nagy Sequoia fa mellé, hogy ha csöndben maradunk, akkor lehet hallani a mókusoknak a neszét, de sajnos most nem hallani, mert abból az irányból hallom, hogy szól a láncfűrész, vágják ki az elpusztult fákat. Itt pedig, nézzétek meg, hogy a tűznek a pattogását hallani, ilyen közel van hozzánk ez a tűz. De ezeket már így levágták és égetik el. There's a comfort to be found when you find out there's no one else around. Set your mind off track and lead you on. És akkor itt a
ékes példája annak, hogy mennyire jól tudnak a fák szimbiózisban élni. Bal oldalon hatalmas nagy óriás cédrus, jobb oldalon pedig az óriás szekvoja van. És nézzétek meg ezt hatalmas nagy tobozhoz képest. A szekvojának pedig ilyen kis picike toboza van, annyira ellentmondás, és az ember azt gondolná, hogy ilyen több ezer éves fának ilyen hatalmas nagy szúrós toboza van, ehhez képest ilyen kis picike. Le van zárva ez az ösvény, amin elindultunk. Itt van még rengeteg hatalmas nagy óriás szekvoja, innen tudjuk őket csak megcsodálni, megyünk vissza azon az úton, amin elindultunk. Nézzétek meg ezt, körülbelül ez olyan 1000 éves körüli fa lehet, hatalmas nagy törzse van, és itt alul egyszerűen újraformálódott, ilyen különböző formák jöttek ki rajta, mert már olyan hatalmas, hogy így nőttek a gyökerei. If you hadn't told me to see it through, I know I could make it without you. I know Nagy ölelés! Hatalmas méretei vannak ennek a tesónak. És ezek itt pedig, a testvérek, több mint 2000 évesek. Itt vannak az óriás szekvoja fák tulajdonképpen, amik a tűz áldozatává váltak. Hatalmas nagy a törzse. Itt tudom veletek egyébként majd érzékeltetni, hogy milyen hatalmas vastag törzse van egy ilyen fának. Így eldöntve sokkal vastagabb nálam, sokkal magasabb. És ez biztos vagyok benne, hogy már veszített a méretével a tűz miatt. I feel so high. Coming up again to get a breath of Elhagytuk most már a Sequoia Nemzeti Parkot, és itt folyik mellettünk a Cairn River, és majd, hogyha tovább indulunk, akkor azon a hídon fogunk átkelni. Ez egyébként egy ilyen vadvízű hegyi folyó, ahol lehet kenúzni. Vannak ilyen túrák, és akkor vezetéssel lehet menni ezen a folyón. És még sokan járnak ide horgászni, ott a túloldalon is éppen horgászik valaki, illetve kempingezni, ott följebb láttunk is egy kempinget, meg lehet állni, és akkor lehet jönni. Friss a levegő. Na, oda nézzetek, hogy mi van itt az út szélén. Szemétdomb, egy ilyen régi tűzoltóautó, és ott van egy ilyen amerikai járgány. Ez itt, benne ül egy csontváz, az elején meg egy ilyen marha koponya van. Ide kicseszték az út szélére, de szerintem jól néz ki. Megérkeztünk ide Cairnville-be, a Cairn folyónak a városa, innen indulnak raftingolni az emberek, tele van csónakos autóval itt minden, és itt a park mellettünk, ahol lehet focizni, meg pihengetni. Csak egy olcsó kutat keresünk, mert itt 5,60-ba kerül az üzemanyag, illetve 5,60-tól lehet kapni, és az elég drága, eddig olyan 3,80, 3,70, meg 4-ért tankoltunk, úgyhogy ennyiért most biztos nem fogunk, tovább kell mennünk, mert elvileg lesz majd olcsóbb is. Na sziasztok, hát üdv innen Los Angelesből, megérkeztünk tegnap este. Látjátok itt mögöttem, hogy rengetegen parkoltak le itt a mólóhoz közel, szinte már nincs is hely. Mi megnéztük az interneten, és mivel új autót kaptunk, amit majd megmutatunk nektek szintén, ez ilyen plug-in hibrid autó,
2 órára találtunk egy ingyenes parkolási lehetőséget, ahol képzeljétek el, hogy még ingyen is tudjuk feltölteni az autót. És most pedig oda le fogunk menni, megnézzük a mólót, és megnézzük a 66-os útnak a végét is. És akkor a Santa Monica Pier az tulajdonképpen itt kezdődik, itt lehet lemenni a mólóra, mi le is fogunk oda menni, ahogy a Merci mondta, és megnézzük azt a híres 66-os útnak a vége táblát. Nagyon sok a fura alak, és ahogy megy le a nap, ahogy sötétedik, egyre több lesz, és még mindig nagyon sokan vannak itt a mólón is, rendesen sorba kell állni, hogy le tudjunk menni szinte. Itt félúton lefele, a móló fele, azért azt el kell, hogy mondjam nektek, hogy ez a brutális Los Angeles életérzés, ez még mindig megvan, és ezt egyik másik város sem tudja pótolni. Mi már jártunk ugye itt 2020-ban, és ugye ezt már többször említettük, hogy nekünk a videós pályafutásunk tulajdonképpen azzal az utazással kezdődött. És akkor ez lenne a tábla, itt ér véget a híres 66-as út, ami Chicagóból indul, és ugye annak idején az út tervezésekor az volt az ötlet, hogy a keleti és a nyugati partot tulajdonképpen egy egybefüggő úthálózattal, úttal összekössék, viszont volt, amikor halálútjának is nevezték a 66-os utat, mert annyira elhanyagolt állapotban volt, és még nem volt akkor sebességkorlátozás, hogy rengeteg baleset történt ott, aztán elkezdték ezt rendbe tenni, bevezették a sebességkorlátozást, és aztán elkezdett felvirágozni az út. Mi is jártunk a 66-os úton, most nem a Kingman környéki részen, ugye ott az Las Vegas-tól délre található, hanem egy másik részen, ahol a semmi közepén tulajdonképpen a sivatagban van egy benzinkút. Ha nem láttátok még ezt korábban, akkor ide kattintva megnézhetitek. Tök jó, mert itt mögöttem le lehet fürdeni is akár, és el lehet menni WC-re. Aztán, hogyha megfordulunk, akkor itt van a Pacific Park mögöttem, ami tulajdonképpen a mólónak a vidám parkja. Fel lehet ülni az óriáskerékre, és az egész partot be lehet látni onnan. Na, kijöttünk ide a mólónak a szélére, mert ott középen már elég sokan voltak. Itt fogunk végig sétálni, és nézzük itt a hullámokat. Jelenleg május vége van, eléggé koszos a víz, úgyhogy fürdeni még azért én még nem fürödnék. És akkor itt, ahogy sétálunk a Venice Beach irányába, rengeteg árus van, mindenféle friss gyümölcsöt, chipset, popcornt árulnak. Ez is megadja azt a hangulatot, itt a Santa Monica Pier mellett, amit tulajdonképpen ez az életérzés jelent. Itt van alkalmatosság arra, hogy jól érezd magad, hogyha már kistrandoltad magad, vagy egyszerűen csak ezért jössz le, közben lehet itt végig krúzolni különböző ilyen biciklikkel, és hát természetesen azért Los Angeleshez mondjuk azt, hogy mivel itt legális az orvosi marihuánának a fogyasztása, azért így belengi eléggé a városnak ezen részét a marihuána. És akkor lejárt a műszak, az árusok összeszedték a sátorfát, és mennek haza, hogy holnap feltöltekezve újra itt lehessenek a Santa Monicán. És akkor egy újabb ikonikus helyszínhez érkeztünk, ugye David Hasselhoff is ilyen mólóról tulajdonképpen, vagy ilyen vízimentő állomásról kémlelte a Long Beach-en a fürdőzőket, és hogyha valaki éppen életveszély közeli helyzetben volt, akkor ment és nagyon megmentette. Rengeteg ilyen lakókocsit látunk, és én nekem erről mindig 2 sorozat jut eszembe. Az egyik a Breaking Bad, készítik a kristályokat, vagy a Walking Deadbe a Rickék ilyennel csapatják. És akkor, mire visszaértünk ide a Santa Monicához, hiszen 2 órát sétáltunk, már a fényeket is felkapcsolták, viszont a teljes sötétséget azt nem itt akarjuk megvárni, hanem most igyekszünk vissza a kocsihoz, remélhetőleg teljesen feltöltődött. Na hát, beesteledett, mert el akartunk menni a Griffith Obszervatóriumba, vagyis fel akartunk menni a naplementére, aztán
nem sikerült, és elment vele körülbelül 1 óránk, mert fölmentünk, le volt zárva a parkoló, és az összes autó, aki föl akart menni, visszairányították a másik úton, úgyhogy... Lefele a $30 parkolóba, úgyhogy megérte a dugóba állni felfele. Igen, úgyhogy eljöttünk ide a Los Angeles-i Country Múzeumba, ahol ki vannak kívülre állítva ezek a világító lámpák. Killár múzeum, he! Szóval az a lényeg ennek a 2008-as installációnak, aminek a közepén most jelenleg sétálunk, hogy Chris Burden úgy gondolta, hogy a 20-as, 30-as éveket akarja ide elhozni, és a 20-as, 30-as években valamikor Dél-Kaliforniában álló és világító kandelláberekből, illetve ezekből az utcai lámpákból csinált ide egy úgynevezett alkotást. Ez a mai egy nagyon hosszú és fárasztó nap volt. Miután elköszöntünk a lámpáktól tőletek, utána még elmentünk a boltba, mert vettünk néhány dolgot, vizet például, mert az elfogyott, és utána gondoltuk, hogy most utoljára eszünk még egy ilyen In-N-Out burgert, úgyhogy elvitelre kértük a burgert. Eredetileg úgy volt, hogy beállunk a drive-ba, aztán összeszámoltuk, és 25 darab autó állt ott, úgyhogy inkább nem álltunk be. Ők képesek voltak kiállni a sort úgy, hogy az étteremben volt körülbelül 4 ember, szóval minket sokkal hamarabb kiszolgáltak, mint őket. És egyébként most még így az utunk során nem is volt szállásbemutató, úgyhogy most ezt az utolsó szállást, ezt bemutatom, hogy milyen. Itt sincs semmi extra, eddig se volt, most itt a nyugati oldalon többet fizettünk, mint múltkor a keletin. De nem csak azért, mert jobb szálláson vagyunk, hanem egyszerűen azért, mert itt magasabbak az árak. Áttértünk az utunk során a Walmartról a Whole Foodsra, aztán nem tudtunk fizetni az önkiszolgálónál, Mert lusta volt megnyomni a gombot, hogy 18, illetve akarom mondani 21-ek elmúltunk. igen, és akkor beletették nekünk egy ilyen zacskóba, hogy senki ne tudja, hogy mit veszünk. Nehogy véletlenül lássák, hogy alkoholtartalmú italt vettünk. Holnap folytatjuk a városnézést. Break my heart if you want to. Well, I really don't mind. That's how much I want you. Yeah, yeah. I know it's only been 3 weeks and you're a little insecure. Meg is érkeztünk Los Angeles egyik kívüleső részére, amit szintén érdemes megnézni. Ez itt a kínai negyed. Nézzük meg ezt az épületet itt rögtön. Szóval ez az épület, amit itt előbb megnéztünk, ez egy kínai templom volt. Ide az aranykupolába ilyen füstölőket tesznek, illetve ezeknek a sárkányoknak a szájába is, meg ott bent imádkoztak, oda nem is mentünk beljebb, de egyébként nagyon szép ez az épület, és tényleg úgy érzem magam itt most, mintha ott lennék Kínába, pedig ez csak ugye Los Angelesnek a kínai negyede. És hogyha ide kijövünk az utcára, akkor láthatjátok, hogy itt már végig kínai feliratok vannak, és nem csak azért érdemes eljönni ide az épületek miatt, hanem a kaja miatt, az élmény miatt, a piac miatt, ami hétvégén szokott lenni, és ott friss élelmiszereket lehet kapni.
Ja, és egyik érdekessége ennek a kínai negyednek, hogy ide a közepére beállítottak egy Bruce Lee szobrot. És hogyha körülnézünk, akkor nézzétek meg, hogy milyen szépek ezek a házak, nagyon autentikusak. Nem győzöm hangsúlyozni, hogy az embernek tényleg olyan érzése van, mintha Kínában sétálgatna. Szóval nagy vonalakban ennyit a kínai negyedről, és azt még azért fontos megjegyezni, hogy ha esetleg ide jöttök, akkor inkább ne este tegyétek, hanem nappal, mert azt írják az interneten, hogy nem a legbiztonságosabb környék, és valóban úgy tűnik, hogy nem olyan biztonságos. És az amerikai útjaink során mindig meg szoktuk nézni, hogy melyik környékre szabad menni, és melyikre nem, és ezért mondjuk ezt most nektek, hogy inkább ide este ne gyertek. És akkor most irány a csillagok útja. Wish you could be happy, happy, yeah, yeah. But I can't lie, lie, lie. LA made you crazy, crazy, yeah, yeah. You don't care what's real no more, no, you don't want me anymore. You only want what you can't afford. This is goodbye, bye, bye. LA made you crazy, crazy, yeah, yeah. Szóval megérkeztünk ide a Hollywood bulvárra, és innen fogunk bemenni oda. Itt is már látjátok, hogy végig csillagok vannak az úton. Na, egy nagyon hosszú kilométereken keresztül, mindet nem fogjuk természetesen megnézni, de egy párat azért majd felkutatunk. We were driving right into the sun, and summer was round the corner, forever young. I got lost in your eyes, longing to belong. Itt ugye a Csillagok útján tulajdonképpen híres színészeknek, zenészeknek, rendezőknek és zenész együtteseknek a csillagjai találhatók, olyan színészek, mint például Tom Hanks, vagy itt mellettem Chuck Norris. És megtalálható itt David Hasselhoff csillaga, és vele áttellenbe pedig Louis Armstrong. Sajnos itt sem minden a fény meg a csillogás, ez már inkább egy olyan környék, ahova nagyon sok fura alak is még nappal is beszabadul, és sajnos rontják így az összképet, de a mi kedvünket nem fogják szegni. Egyszerűen fogalmam sincs egyébként, hogy a fenébe lehet ennyi ilyen alak itt az utcán. Ő rajta például itt mögöttem még a kórházi köpeny is rajta van. És akkor itt a másik oldalon pedig lehet fényképezkedni a Deadpool-lal, Fekete Párduccal, meg ilyen olcsó kopikkal. És ott, abban a Dolby színházban, ott, ahova mutatok, oda mutatok-e, oda-ni-e. Na, szóval abban a Dolby színházban szokták minden évben megrendezni az Oscar díjátadó gálát. Itt gyűlnek össze az összes színész, és itt kapják meg az Oscar jelölés után a díjakat, a nyertesek. És amikor 2020-ban télen itt jártunk, akkor még fel volt díszítve itt minden. Arra már nem emlékszem, hogy az előtte volt vagy utána, de még minden pompájában ragyogott itt. És ott pedig a másik oldalon a kínai színház. Nézzétek, Star Wars rajongók, hozzátok szólok, ott a Csubi. Meg kéne fésülni. Nagyon ilyen össze van már a kosztól ragadva a szegénynek a bundája, gyertek megfésüljük. És akkor ez a Dolby színház belseje. Itt vannak mindenféle évszámok, hogy abban az évben melyik film nyerte el az Oscar díjat. Például 94-ben Forrest Gump. És egyébként tök jó, hogy ide be lehet jönni, körül lehet nézni, és a legfontosabb, hogy el lehet menni WC-re. És ezen az oszlopon itt mellettem az elmúlt néhány évnek a nyertes filmjeit láthatjuk, mint például a Zöld könyv, a Paraziták,
meg stb. És ezeken az oszlopokon itt már előkészítették a következő évekre a helyeket, egészen 2071-ig. Itt vagyunk most éppen a Kínai Színház előtt, és a földön a híres színészeknek, illetve zenészeknek a kéz lenyomata, illetve láb lenyomata található egy kis üzenettel, meg aláírással. And it felt like California, here we come. So I get down on my knees at the edge by the sea. Promise you love and És akkor ide is értünk a Lake Hollywood Parkba. A híres Hollywood felirat van ott fönt a háttérben, ami Harry Chandlernek, a Times kiadójának az agyából pattant ki, amikor ugyanis elkezdtek emelkedni itt az ingatlan árak ezen a környéken, akkor ő ezt egy reklámnak szánta, és egyszerűen fel akarta pörgetni itt a biznisz tulajdonképpen, de nem egészen így nézett ki az a felirat, hiszen a Hollywood után ott volt egy land, tehát Hollywood Land volt kiírva oda, de nem csak a fény és a csillogás árnyékolja be ezt a helyet, hanem történt ugyanis egyszer, hogy egy színésznő nem kapta meg a főszerepet, legalábbis azt hitte, felmászott a H betűnek a tetejére, és a mélybe vetette magát. Őt úgy hívták, hogy Peggy Whistle, viszont a bal szerencse az egészben az az, hogy mielőtt oda felbandukolt, és felmászott a H betű tetejére és levetette magát, nem nézte meg a postaládáját, hiszen ott lapult, hogy mégiscsak megkapta a főszerepet. A nagy világválság idején egyébként annyira lecsúszott és megállt itt a fejlődés ezen a városrészen, hogy a H betű az egyenesen így fogta magát, és így le is csúszott a hegyoldalon, amikor még a Land is ott volt mögötte. Aztán 49-ben le is akarták dózerolni az egészet, aztán a tiltakozások ellenére tulajdonképpen csak a Land feliratot törölték le, a H-t is helyreállították, és azóta is itt ékesíti ezt a hegyoldalt. Nagyon sok hollywoodi filmen egyébként ez a felirat már megsemmisült, ledőlt, földrengés áldozata lett, leégett, viszont a hollywoodi színészek is olyannyira kedvelik, mint bárki, aki ide látogat, és összefogásuknak köszönhetően sehova köré nem épülhet lakóház, vagy bármilyen változtatás nem valósulhat meg. Ez a Lake Hollywood Park egy igazi kis sziget, egy nyugalom szigete itt a nyüzsgő Los Angelesben, és hogyha oda elnézünk balra, akkor ott lehet látni, hogy a domboldal tele van szőlőültetvénnyel. Egyébként mi, ahol van ott ez a hatalmas nagy távközlési torony, attól balra a H betű fölött van egy tető, ahova 3 évvel ezelőtt volt időnk, és feltúráztunk, felmásztunk. Ott, ahol van az a torony, itt lehet látni itt a Hollywood felirat. És lehet egyébként beírni az emlékkönyvbe is. letting you go, 'cause you were like a ghost in my mind. I wanna escape you, but I do. Aszfaltos úton jöttünk körbe, és ez körbevitt minket a hegyen többször is, illetve olyan borzasztó szél van. Love you and it kills me. No, it was a mistake. Letting you go, 'cause every song just reminds me of you. Megvan az oka, hiszen láthattátok, hogy miért nem tudtunk tegnap feljönni, azon kívül, hogy vasárnap este volt, és ugye akkor a leglátogatottabb tulajdonképpen az itt látható Griffith Observatórium. Itt vagyunk most a hátuljánál, hiszen ott fölül még videózni se lehet, az is ki volt írva. Szóval egy-két információ az obszervatóriumról. Griffith J. Griffithről kapta a nevét, egy iparmágnásról, aki itt élt és tevékenykedett, és úgy gondolta, hogy az asztronómia az basszus, ne csak a tudósoknak a kiváltsága legyen, hanem bárki bemehessen és megnézhesse. Egyébként a planetárium kivételével ti is bemehettek, hogyha itt jártok, és nem vagytok olyan balszerencsések, mint mi most. És ingyen be lehet menni egyébként az előadások kivételével oda az előtérbe, körül lehet nézni, meg lehet nézni ezt az obszervatóriumot,
És, hogy maradjunk Kaliforniánál, még egy hatalmas nagy Tesla tekercs is található itt. Srácok, hát egy kicsit azért úgy szomorúak vagyunk, hogy itt minden le van zárva, de a korábbi felvételünkből be fogunk nektek ide vágni egy pár részletet. Ain't afraid of the dark. 'Cause once you let the light in, you won't see the beautiful stars shining down from afar. No, I ain't afraid. Ma egy kicsit rendhagyóbb a videó, a kezdés, ugyanis bejöttünk ide a hollywoodi temetőbe, ahova nagyon sok híresség is el van temetve, és átengedtek minket a kapun, lehet tenni egy kört, meg lehet nézni ezeket a sírokat, illetve így az egész temetőt. Nagyon jól néz ki egyébként, nagyon szép, rendezett, van itt egy tó is középen, és itt van mögöttem a mauzóleum. Ez itt a mauzóleumnak tulajdonképpen a belseje, rengeteg ilyen sír található itt, illetve emléktábla. Az ajtó az folyamatosan nyitva van, a parkban élő mókusok, pávák és különböző madarak is be tudnak ide jönni. Az imént is elrepült egy szép vörösbegypár. There's no intention. Oh, hey, do you ever think about me? I'm underwater, is this really happening? Happiness or dollar signs? És akkor itt vagyunk most lent a tóparton. Ez tulajdonképpen az egész temető számomra úgy néz ki, hogy nem csak egy temető, hanem egy szép park állatokkal, hatalmas nagy zöld felületekkel, és ide járnak az emberek le megemlékezni a szeretteikről. To come. I cut the strings, calling all of the things that awaits me. Dreamer, come back. Johnny Ramone, a Ramones legendás gitárosa 2004-ben halt meg Los Angelesben. 30 éven át ugyanazzal a jellegzetes pengeéles stílusával formálta a punk rock hangzását. A sírja a Hollywood Forever temetőben van, gitárral a kezében örökkítette meg magát. Judy Garland, az Oz Dorothea 1969-ben halt meg gyógyszertúladagolásban, mindössze 47 évesen. Hatalmas tehetség volt, de egész életében a stúdiók, a nyomás és a gyógyszerek fogságában élt. A sírját eredetileg New Yorkban helyezték el, de később átszállították Los Angelesbe. És ez a sír pedig itt Griffith Jenkins Griffithnek, azaz a Griffith Obszervatóriumnak alapítójának a sírja, illetve műemléke. Griffith egy walesi származású milliómos volt, aki hatalmas földet adományozott Los Angelesnek, de volt egy sötét oldala is. 1903-ban részegen felbelőtte a feleségét. A nő túlélte, ő pedig 2 évet kapott a börtönben. 1919-ben halt meg, és végrendeletében elrendelte, épüljön egy obszervatórium és egy planetárium mindenki számára ingyenesen. Ezért viseli a nevét a világ egyik legismertebb csillagvizsgálója. Azért annyira fura bejönni úgy egy temetőbe, hogy olyan nagy, hogy csak kocsival lehet kávé közlekedni, és ilyen brutál élő világa van, tehát tényleg olyan, mint egy park, hogy tele van madarakkal, teknőssel, mókussal, mindenféle állattal. Azért ez nagyon, nagyon jó. A következő napon ellátogattunk abba a temetőbe, ahol a legtöbb sztár nyugszik. Ez pedig nem más, mint a Pierce Brothers Westwood Village temető. Csak néhány sztárt szeretnék megemlíteni a sok közül. Marilyn Monroe 1962. augusztus 5-én halt meg, mindössze 36 évesen. Hivatalosan gyógyszertúladagolásban, de a mai napig rengeteg kérdés maradt. Ő volt a kora leghíresebb sztárja, egy igazi hollywoodi ikon, aki soha nem tudott megszabadulni a naív szőkenő szerepétől. Dan Martin, a Rat Pack egyik legnagyobb ikonja 1995 karácsonyán halt meg tüdőrákban. Egy énekes, komikus és filmsztár, akinek a stílusa máig legendás. Walter Matthau,
a mogorva arcú színész, akit mindenki imádott. Az Oscar-díjas művész legismertebb szerepeit Jack Lemmon oldalán játszotta, aki szintén itt nyugszik ebben a temetőben. 2000-ben halt meg 79 évesen, szívinfarktusban. És ez pedig itt már a Forest Lawn Memorial Park, ez pedig itt a Szabadság emlékmű az emlékparkon belül, és ez még egy nagyobb, hatalmasabb temető tulajdonképpen, ami Los Angeles központjától észak-keletre helyezkedik el. Itt aztán tényleg szükség van az autóra, hogy eljuss A-ból B-be, mert olyan hatalmas. Többek között itt van eltemetve egyébként Paul Walker is, megpróbáljuk megkeresni az emlékhelyét. No photography inside building. Carrie Fisher nevét örökre Leia hercegnőhöz kötik, de az élete messze nem volt egy tündérmese. A Birodalom visszavág forgatásán már rendszeresen használt kokaint, és maga mondta később, hogy akkoriban gyakorlatilag végig be volt állva. Nem csak színésznő, hanem zseniális író is volt. Több hollywoodi forgatókönyvet is átdolgozott titokban, és szenvedélyesen imádott olvasni. Bipoláris zavarral élt, nyíltan beszélt a mentális egészségéről, még a függőségéről is, mert hitt abban, hogy ezzel másokon is segíthet. 2016-ban 60 évesen halt meg, egy nappal később az anyja is követte. Bob Kane volt, aki 1939-ben megalkotta Batmant, de sokáig nem tudták, hogy a karaktert valójában Bill Fingerrel közösen találták ki. 1998-ban halt meg, 83 évesen. Liberace a világ egyik legextravagánsabb előadója volt, csillogó ruhák, aranyzongora, gyertyafényes koncertek. A közönség imádta, a stílusa túlzó volt, de utánozhatatlan. 1987-ben halt meg egy AIDS-hez köthető betegségben, 67 évesen. Michael Jackson a pop királya volt. Gyereksztárként kezdte, majd olyan világszintű ikon lett, mint előtte senki. A Thriller a mai napig minden idők egyik legnagyobb példányszámban eladott albuma. De a hírnév sötét árnyékkal is jár. Élete végére teljesen elszigetelődött, testképzavarral küzdött, és ritka bőrbetegsége miatt fokozatosan elvesztette a bőrpigmentjét. 2009-ben halt meg 50 évesen, szívleállás következtében, haláláért az orvosa, dr. Conrad Murray felelős, aki halálos adag altatót adott neki, később el is ítélték gondatlanságból elkövetett emberölésért. Sokan azt hiszik, hogy Neverlandben van eltemetve, de ez nem igaz. Egy zárt, őrzött kriptában van, amit a rajongók azóta is zarándok helyként tisztelnek itt Los Angelesben. Akkor nagy keresgélések után megtaláltuk végre a sírját Paul Walkernek, az egykori híres színésznek, talán legtöbbeteknek a Halálos Iramban sorozatból lehet ismerős. A sír semmi extrán nem néz ki egyébként, egy kis félreeső részen található, egyébként ezért is találtuk meg annyira nehezen, és hogyha oda felnéztek, akkor ott láthatjátok azt a tornyot, ami tulajdonképpen a Hollywood felirat fölött található, tehát az azt jelenti, hogy most itt vagyunk a hollywoodi hegy mögötti részen, és a Hollywood felirat a hegy túloldalán van. Reméljük, hogy tetszett ez az utazás. Számunkra San Francisco és Los Angeles a két kedvenc város Amerikában, mert azt az életérzést, amit ez a két hely ad, semmi máshoz nem fogható. De Los Angelesnek van egy sötét oldala is, amiről már 2 éve készítettünk egy videót, viszont most úgy döntöttünk, megmutatjuk azokat a felvételeket is, amik akkor kimaradtak. Hogyha tetszett ez a videó, lájkoljátok, iratkozzatok fel, találkozunk a következő részben. Sziasztok!